Let me guess. We have to go somewhere. Ez így van. Például menjünk akkor most vissza. Essex Street, Lower East Side. We see. És akkor most hazamegyünk. Megnézzük a telefonkönyvben ezt a valamit. Nézzük csak, mi volt ennek a neve. It's the matchbox I found at the Melville. Too bad there are bits missing and I can't read it. But I'm sure it's the name of a I need to do some research. Igen, jó. Bocs, hogy így elnyomogatom, de az a helyzet, igen, hogy nem sok információt mond el. Igazából azt néztem, hogy valami... Yes, this matchbox definitely comes from a store or joint in New York. Comparing it with the names of businesses in the phone book, I should be able to figure out the full name. And get the address, too. Na igen. Ez kérlek szépen egy... Mindjárt megtaláljuk, hogy mi is ez. Book and Shops. I can see the word book on the matchbox. It must be a bookstore. Let's start looking from there. Ez így van. És ugye Little Peninsula lesz a neve. Tehát... Yes. Café, Book and Business. Hol vagy? IKLM. Valami nem stimmel itt. I don't see anything useful here. Ez jó, mert én se. Pedig Little. Lehet, hogy van egy név előtte. Aha, The Little Peninsula. Little Peninsula. The name matches. It's a bookstore on the Upper East Side, on 65th. I think I better check it out. I don't need the matchbox anymore. I can leave it here. Little Peninsula 555 4563. Little Peninsula. It's a I don't need the matchbox anymore. I can leave it here. Megnézzük, hogy fel tudom-e őket hívni. Fel tudjuk-e őket hívni? Vagyis hát az, hogy Jack legalább megjegyezte a telefonszámot. New York operator, what can I do for you? Can you dial a number for me? What's the number? Igen, megjegyezte. Little Peninsula Bookstore, 555-4563. Wait a second. Sorry, no one's answering. Jó, akkor ezek szerint... I changed my mind. I don't need to make a call. Whatever you want. Bye. Bye. Akkor ezek szerint a könyvesboltban jelenleg nincs senki. Hogyha senki nem veszi fel a telefont, akkor valószínűleg ugye zárva van, és valószínűleg ugye nincs ott senki. Elméletileg. De majd meglátjuk, hogy mi is lesz itt a történet. Akkor most pedig szépen beszélgetünk Johnnal. Úgy. Where you want go this time? És akkor van ugye az Upper East Side, illetve a New York Polgári Múzeum, Central Park, ezt most elmegyünk a múzeumba. The Civic Museum, Central Park. We see. Civic Museum of New York. It closed about 3 years ago for some expansion work, but the crisis stopped everything halfway. Since then, it's stayed this way, a mausoleum of our past that no one cares about anymore. És akkor szépen elmegyünk erre. Mivel hát ugye a főbejárat az zárva van. Úgyhogy szépen keresnünk kell egy oldalsó bejáratot eme múzeumba, hogy be tudjunk jutni. Most egyelőre még nem kattingatok el. Nézzétek szépen ezt a gyönyörű képet. Meg ahogy Jack szépen ott eltűnik ott a sarkon. Ott. És akkor itt be is tudunk elvileg menni, ha minden igaz. Mert egy érdekes dolog fog itt történni. There's my reward for having traveled halfway across Manhattan to get here. The door is open, and it certainly wasn't the caretaker who left it like that. The lock was shot in. Whoever it was had to be very interested in something that's inside the museum, or what was inside the museum.
Valaki betört a I don't think múzeumba. anyone will be too upset if I take a little nighttime tour of the museum. És itt egy hatalmas nagy dinoszaurusz. Na, srácok, gyakorlatilag itt most arról van szó, hogy meg kell találnunk. Azt hiszem, hogy azt kell csinálnunk, hogy ugye az a bejárat. Ha jól emlékszem, akkor ez a bejárat. This is the way to the main entrance, but I don't need to go there. Igen. Ha meg erre megyünk, vagy hát erre próbálunk szerintem menni, akkor azt mondja Jack. This is the way to the various rooms in the museum, but I still have no idea where I should go. Ez így van, nem tudjuk ugye, hogy merre kéne menni. Elvileg, hogyha ide feljövünk, akkor lehetséges, hogy itt találni fogunk valami papírt. Elsősorban. Ugye arra is mehetnénk, de ugye mi mindig nem tudjuk, hogy merre kell menni. Úgyhogy ezt megnézzük itt ezt a papírt. Mi van erre rátéve? These are the renovation plans for the museum. Jaj, nem ezt akartam. Nem ezt akartam. Na mindegy. Hát ja, nem ezt akartam. Nézzük meg, hogy itt mi van. The showcase is empty. All the exhibits must have been moved somewhere else. Probably out of fear that they might have gotten damaged during the work, or that some worker might have decided to take a souvenir home. Valószínű. Sose lehet tudni. It doesn't make any sense. Köszi, ennek semmi értelme. Most ugye gondolkodok. Pillanat? Megnézzük úgy, hogy zseblámpával. Hát, hogyha úgy ezt meg tudom nézni, ezt a I papírt. don't see how I could use them together. Jó, akkor ezek szerint játék az, akkor még egyelőre nem. Még nem engedélyezi ezt. Akkor le kell mennünk ide az alsó szintre. Hogy megtaláljuk ugye annak a professzornak az irodáját. Nem póklázhatunk ugye a múzeumban össze-vissza. Ezt itt megnézhetjük. A map of ancient Persia. The newspaper article that I found at the police department was about the professor's studies on Persia. Itt van egy hatalmas nagy ilyen, hát ókori, középkori perzsai térkép. És egyelőre ezt még ugye hanyagoljuk, mert egyelőre ugye rá kell jönnünk, hogy ugye a professzornak ilyen perzsai cikke volt, és elvileg, hogyha valamelyik dobozt megnézzük. These crates must contain the exhibits that are being moved from the various rooms. These crates. Igen, tudom. Check. Valamelyik dobozt meg kell nézzünk, mert valamelyik dobozon rá lesz írva elvileg. Some crates are labeled, but it's too dark to see what's written on them. Akkor most kell a zseblámpa, igen. Tehát fel vannak címkézve a ládák, és ha megtaláljuk ugye megfelelő Let's ládát, see. és megfelelő címkét, Samara, Irak, akkor az azt hiszem az nem az. Akkor megint zseblámpa. Az eredet, hogy itt azt hiszem, mint egyesével kell ugye egyfolytában megnézegetni az összeset, tehát mindig ki kell választani a zseblámpát, és akkor úgy kell megnézni. These crates, unlike. Ugye ez nincs felcímkézve. Akkor ez. Let's see. The label says the find in this case comes from Rome, Italy. It was displayed in room 6 before it was moved here. Akkor ez se az, mert ez Olaszország. Akkor megint zseblámpa. Úgy. És akkor megnézzük ezt a dobozt, utána meg azt a dobozt. These crates, unlike the others, are Ez not sincs labeled. felcímkézve. Akkor melyik volt az? Azon gondolom, hogy már nem emlékszek rá. Azt tudom, hogy itt körbenéztem itt az alsó dobozokat, és These valamelyikre crates, unlike the others, are not rá volt labeled. írva. Lehet, hogy mégiscsak ez a megoldás. Tehát lehet, hogy mégiscsak ez a doboz. Csak ugye nem kattintottam rá, amikor a lehetőségem nyílt rá. Let's see. The label says the find in this case comes from Samara, Iraq. It was displayed in room 13 before it was moved here. Iraq should be in Professor Zindler's area of expertise. I should check on the Islamic map. Tehát akkor Samara nevezetű várost kell Irakban megkeresnünk most a térképen.
Hát most oda menjünk most a térképhez. Checkkel. És elvileg, amikor most oda megyünk. A map of ancient Persia. Igen. The newspaper article that I found at the police department was about the professor's studies on Persia. Akkor elvileg itt van egy Samara nevezetű. Samara. That's the same name I read on one of the crates in the atrium, so its contents must be displayed in the Islamic area. It was from room 13. Room 13 must be the old Islamic area, and that's where the professor's office must be. Now I have to find the directions to room 13. Wandering around the museum would not be a good idea. Hát az természetesen tehát ez biztos, hogy nem a legjobb, hogyha összecsatangolunk a múzeumban. De akkor most kell ide feljönnünk, ide erre a részre, és ugye itt van a térkép, ugye a múzeumnak a térképe, aminek segítségével meg tudjuk majd nézni itt a dolgokat. Kíváncsi vagyok, hogy így szabad szemmel lehet-e látni ezt a térképet, vagy mindenképpen majd Good. Now that I know that the Islamic area has the number 13, I can use this map to find it. Good. Now all I have to do is find Professor Zindler's office in room 13. Na, elvileg. Most ez ilyen... hát igen. Nem is tudom, hogy hívják ezeket a játékokat, amikor... labirintus, ja igen. Tehát gyakorlatilag... Igen, ott nem tudunk elmenni. Van ott zárva. Akkor itt erre kell följönnünk. Erre sem tudunk ugye elmenni. Jó. Hát igen, ez egy labirintusos rész. Lényegében egy labirintusos játékrész. Annyi különbséggel, hogy nem húzzuk a vonalakat, hanem a piros pontot kell eljutatnunk a 13-as szobába. Ugye följebb, és akkor lépcső. Jó, itt vagyunk fönt a fönti, tehát az első emeleten. És akkor... Azt hiszem erre a folyosóra kell mennünk, igen, mert itt zárva vannak a dolgok. 25, 20, és akkor itt van, hoppá, nem, még ide le kell jönnünk, a basarokba. Akkor ebbe is le kell jönnünk, akkor ide is át kell jönnünk. És akkor így variálhatunk egy picit, úgy, na, és It akkor wasn't easy, megérkeztünk. but eventually I made it to my destination. És akkor meg is van a 13-as részleg. Na, nézzük csak körbe egy picit. Crates, probably waiting to be transferred to another room. A long wait considering they've been here for years. This museum's architect must have gone wild when he designed this room. It's the first time I've seen a water tank in a museum. Jó, hát igazából, hogy jól emlékszem, akkor ebben a teremben úgy egyelőre nincsen semmi, kivéve ott egy ajtó, amin ugye be tudunk menni, meg hát itt egy térkép, azt hiszem, vagy egy kép. Graphic reproduction of a ziggurat, a Templar construction from Mesopotamia. At least that's what the label says. Jó, egy kis történelem óra, nem? Azt megnézzük, hogy mi ez az ajtó, mit mond róla Jack. Professor Zindler's office. Igen, az Zindler professzornak az irodája, de szépen belépünk. Lots of books, old photographs, and some museum pieces. The professor's office seems pretty normal. Normal if it weren't for a dead body in the middle of the room. There is no doubt that this is Professor Zindler. It's the same face I saw in the newspaper. His body is cold, but not too much. He can't have been dead more than 7 hours. And that bullet hole in his forehead makes me think that he didn't die of natural causes. Most lesz egy nagyon-nagyon ilyen kis cseszegető kérdésem, hogy most komolyan, hogyha valakit fejbe lődek, akkor ezt alapítja meg, hogy nem természetes halállal halt meg. Tehát ez jó, értem én, csak kicsit, most egy kicsit olyan poénosan jött le. Hülye On jött the ki egy desk picit. there are some drawings of spirals. They don't seem to have been done by an adult. Hát tudjuk venni. I'm not going to pick up every object that I find around. Pedig jó lenne néha. Jó, akkor nézzük, hogy itt mi van. Some books are missing from this shelf, and it looks like they were taken in a hurry. The only books left are those on esotericism. Ezt nézzük meg. It looks like someone slept on this sofa. The professor is at least 5'7", so he is definitely too tall for this sofa. It means it couldn't have been him using it. Doesn't look like a great place to take a nap. Nem is pihenni akartam, hanem hogyha mondjuk át tudja kutatni az ágyikót. Mert valószínű, hogy akkor a kislány feküdt itt.
Azt hiszem itt ezt a szerkentyűt kell megnéznünk. There's a dictaphone on the table. It looks like it was used recently. Na igen, és itt volt a második, hát itt volt egy másik elakadásom a játékban, de igazából nagyon nem tudtam mit kéne csinálni. Mert There is no doubt that this is Professor Zindler. It's the same face I saw in the newspaper. The newspaper said that he had died during the bombing of Ricky's cafe, so either the professor is back from the dead, or the bombing was just a setup. I think I believe in the second option, even though the first one is definitely very fascinating. az biztos. Egy robbanás túlélt, de egy fejlevést az már nem mi. Nézzük, hogy át Better tudjuk not touch mutatni. it. I'm already being investigated for Sean's death. Leaving my fingerprints on a second dead body wouldn't be a great idea. Ez egy okos megalapítás. Na, szóval itt megint meg voltam akadva, hogy mit is kéne csinálni, és végig kattingattam az egész mindenséget. De srácok, megpróbál úgy állni csekkel, hogy lássátok. Na, nézzétek meg Zindler professzort. És itt úgymond a sötétben, tehát alig kivehetően itt van egy kis tárgy. És ezt nem találtam meg. There's something on the ground. It's a wax cylinder for a dictaphone. It looks like there's a recording on it. If I could get the pieces in the right order, I could listen to it. Ez így van, I ez így better van. use this piece to help me position the others. Ez így van, és akkor azt most megint ugye össze kellene pakolni, valahogy. Azt tudom, hogy ez egy kicsit hosszú lesz, úgyhogy megpróbálom gyorsan és határozottan megcsinálni a dolgokat. Azt hiszem, hogy ez így van. De ugye ezzel még ezzel még nem vagyunk készek. Mert ugye úgy kell ugye ezeket a dolgokat beállítani, ugye a fonográf darabokat, hogy meg kell ugye néznünk a vérnyomot rajta. Elvileg az sokat segít nekünk. Aha, jó. Elvileg... Nem. Elvileg ez így van. Elvileg ez így van. És most már csak ezt kell egy picit. Nem. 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 Nem, nem. Próbálok egy egyesével egy picit így mindig forgatni rajta, mert azért nem mindegy. Nem mindegy itt a történet. Akkor még egyet kell. Jó, így megvan. És akkor most már csak az Hoppá! Jössz ide-vissza? És most már csak akkor az utolsót kell jól beállítanunk. Hogyha nem ugorna vissza. Hát... Elvileg. Elvileg. Még. Mert hogyha jól látom, így szemre ránézésre így szerintem ezek így rendben vannak. Most már csak az utolsót kéne valahogyan beállítani. Perfect. It No. looks like all the pieces fit together. Now I just need to find a way to make them stick together. És itt volt a második olyan részleg, amikor megint elakadtam, hogy mondom, ezt hogyan lehetne összeragasztani. De mondom, mi a megoldás. Elvileg az öngyújtó. Yes, if I melt the wax on the edges, the various pieces should stick together without any problem. It looks like all the pieces are attached well. Nem tudom, hogy ez a valóságban is így működik-e, hogy tényleg, hogyha egy kicsit megolvasztjuk a viaszt, akkor tényleg összeragad-e. Bár jó, mondjuk én azt elhiszem, hogy tényleg, hogyha megolvasztjuk, akkor tényleg összeragad, csak hogy esetleg így a henger az nem fog deformálódni, vagy mondjuk elveszíteni egy kicsit így a formájában, és akkor az anyag, ami, tehát a hangfelvétel, ami rajta van, az nem sérül. Igazából az a gond, hogy ehhez nagyon nem értek. Na nézzük csak. Na, elvileg akkor ide kell ráhelyeznünk eme tárgyat, amit nemrég szereztünk. It should be okay this way. Now I only have to turn it on. És akkor már csak be kell kapcsolnunk. És hol van a kapcsológomb? Hol a kapcsológomb? Ez nem az. Kiszúrja a And now szemet. let's see what's on the cylinder. Itt van fönt. The cylinder is running, and the voice of a woman with a French accent comes from the dictaphone's small speaker. She introduces herself as Michelle Nicholas from the Congregation of Five. The message was recorded for the professor and explains the details of a plan to get him and the girl out of the museum.
According to the plan, a man sent from the congregation will come to pick up the professor and bring him and the girl to a safe house. The recording ends with the woman thanking the professor for having taken the girl away from a city with an incomprehensible name. A French woman, a congregation with a pretentious name, and a professor that kidnaps girls. A lot of information for my already confused head.